Elsőként a múzeum munkatársát, Varga Mátét kérdezem. Honnan jött az ötlet, hogy bemutassátok a középkori életet a Szent Jakabi bencés apátságban? Az ötlet alapvetően onnan jött, hogy a Fekete Hollók rendjének volt egy felajánlása, hogy ők, vagy egy kérésük, hogy szívesen kitáboroznának egy-két napra Kaposztszentjakabra, hasonlóan ugye a nyílt napjukon csinálták, és ezt elkezdtük tovább gondolni, és hát nagyon-nagyon kreatívak voltunk, és így jött az ötlet, hogy akkor csináljunk egy egész napos rendezvényt. Illetve a másik apropója az volt, hogy ahogy azt a sajtótájékoztatón is elmondtuk, Kaposztszentjakabon nagy tervek vannak kiszületőben, és ennek lesz az egyik fontos eleme, hogy egy vagy évente több nagyobb rendezvényt szeretnénk tartani, amiből az egyik az biztos, hogy egy hasonló jellegű fesztivál lesz, egy ilyen középkori jellegű fesztivál. Ugye ilyen több is van az országban, elég a Visegrádi Palota játékokra, vagy most például Szavária történelmi fesztiválra gondolni, viszont Kaposváron eddig nem volt még ilyen, és ezt szeretnénk meghonosítani, úgyhogy most ez a rendezvény, ennek lesz gyakorlatilag a fő próbája, hogy megnézzük, hogy hogyan tudjuk használni a helyet, hogy tetszik az embereknek, és hát reméljük, hogy a közeljövőben tudjuk bővíteni majd a programkínálatot. Mennyire kapcsolódik korban egymáshoz a bencés apátság, illetve az a történelmi időszak, amit a Fekete Hollók rendje képvisel? Hát a Fekete Hollók rendje ugye a 15. század végét próbálja megjeleníteni, erről majd a Balázs biztos többet tud beszélni. Szent Jakab az pedig egy hosszú időszakot ölel fel, igazából ugye őskortól kezdve római koron át hosszú időn keresztül lakott volt, de hogyha csak a középkort nézzük, akkor pedig a 11. századtól kezdve egészen a 16. századig lakták. Szóval nekünk nagyobb a merítési lehetőség, többféle korszakot is be tudunk mutatni, de nekünk is talán jobb a késő középkornak az időszaka, mert abból az időszakból azért sokkal több leletünk is van, több ábrázolás, több leírás áll a rendelkezésünkre. És milyen volt az élet annak idején a bencés apátság területén? Nagyon változatos, az biztos. Egyrészt nem csak szerzetesek laktak, hanem például egy 16. század elejé forrás megemlékezik róla, hogy nagyszámú világi szolga is tartózkodik az apátságban, amit az itt látogatóban lévő vizitátorok, ilyen felügyelők nem is néznek jó szemmel, és ráadásul a 16. században, miután elhagyják a szerzetesek az apátságot, a kaposvári várnak lesz egy ilyen elővár, egy ilyen helyőrség, úgyhogy katonák is táboroznak itt, és hát a környező területeken pedig ugye laknak emberek, több település is található, meg minden bizonnyal a Várhegynek, Várdomnak az oldalában is laktak a középkorban emberek. Balázs, a Fekete Hollók rendje mivel készül erre a rendezvényre? A múzeumnak köszönhetően lehetőségünk adott arra, hogy jelen legyen 3 hagyományőrző csapat is. A helyiek közül 2, a Fekete Hollók rendje, azaz mi, illetve a Fekete Sereg lovagrend, illetve egy messzebbi csapat Szentesről, a Hunyadiak Örökében Hagyományőrző Egyesület. Így egész délután ennek a 3 csapatnak a bemutatóit láthatják, lesznek harci bemutatók, lesz tűzfegyver bemutató, lesznek korabeli táncok, illetve lesz egy valós vívóverseny is. Ezen felül még lehetőségünk adott arra, hogy kézműveseket is meghívjunk. Ezek egész délután látogathatók, és meg lehet nézni, hogy hogyan dolgoztak. Próbáljuk azt, hogy minél autentikusabb módon, vagy legalábbis beszélni tudjanak arról, hogy abban a korszakban hogyan dolgoztak ezek a mesteremberek. Illetve az esti órákban a vívóverseny után lesz egy középkori hangszer és zenebemutató, majd a napzárásaként végül egy tűz zsonglőr bemutató is lesz. Ezt a vívóversenyt akkor úgy képzeljük el, hogy a 3 hagyományőrző egyesületnek a tagjai ténylegesen vetélkednek egymással, és nem előre begyakorolt mozdulatokat adnak elő. Így van, az apátság kerengő udvarába kerül ez majd megrendezésre. A 3 hagyományőrző csapat nevezhet harcosokat, és ez egy valós küzdelem lesz, tehát itt tényleg megütjük egymást, tényleg valós fegyverekkel, fényfegyverekkel fognak küzdeni az indulók, és reméljük, hogy megtudjuk, hogy ki a legjobb vívó Szent Jakabon. Az elhangzott, hogy ti Mátyás korát képviselitek. A másik 2 hagyományőrző egyesület korban mennyire illeszkedik ehhez? Nem véletlenül gondoltunk erre a 2 csapatra, hiszen körülbelül hasonló korszakot ölelünk föl. A Hunyadiak Örökében egyesület, ők egy egész 15. századot, kicsit tágabb korszakot próbálnak megjeleníteni, illetve a Fekete Sereg szinte ugyanazt az időegységet, amit mi, ők is a 15. század második felében próbálnak minél mélyebbre
ásni. Mennyi gyakorlás kell ahhoz, hogy valaki kiállhasson egy másik lovaggal, másik zsoldossal szembe, és felmerje vele venni a harcot? Én csak a saját csapatomban kötelezővé tett szabályokról tudok beszélni. Ahhoz, hogy elinduljunk egy ilyen versenyen, minimum 1 évet el kell töltenie, hogy egyáltalán fémfegyvert foghasson a kezébe. Majd azután, hogyha vezetők mi úgy látjuk, hogy alkalmas arra, hogy szabad küzdelemben is részt vegyen, akkor indulhat el ezeken a küzdelmeken, és miután elmúlt 18 éves, csak akkor vehet részt igazi full kontakt küzdelmekben is. A rendezvény ez 2 napos lesz, vasárnap mivel várjátok a Vasárnap nézőket? délelőtt lesz még program kint az apátság területén. Lesz egy IASZ verseny, amiben szintén a 3 csapat hagyományőrzői vesznek részt. Ez azért érdekes, mert 2 fordulós lesz egy sima pontlövészet, illetve próbálunk kialakítani az apátság területét körbefutva egy terepi IASZ-pályát, minél csalafintább helyzetekből kelljen lőni a versenyzőknek. Ez reméljük sikerül. Érdemes kilátogatni, mivel ez a nézők számára is érdekes lehet. Azt mondtad, hogy azért bárki fémfegyvert nem vehet a kezébe, esetleg valamit ki lehet-e majd ott próbálni egy civilnek is? Gyakorlatilag mindent. Tehát azon kívül, hogy nem harcolhat, a kezébe vehet fémfegyvert, fölpróbálhatja a páncélokat, a csapatok egész nap interaktív jelleggel lesznek kint, meg lehet nézni, hogy milyen a tábori élet, meg lehet nézni, hogy milyenek a fegyverek, milyenek az öltözékek, ezeket a fegyvereket és páncélzatokat föl is lehet próbálni, illetve a kézművesek is elsősorban azért lesznek kint, hogy megmutassák, hogy hogyan dolgoztak, miket csináltak akkoriban, és elmondják ezeknek a csinyát, bínyát.